Régen volt a Gazdálkodj okosan egy nagyon szerethető játék, mert nem kellett sokat gondolkozni hozzá. Dobtál a kockával, lelépted, amit mutatott a kocka, és ezzel telt a játék. De ez már a múlt. Beköszöntött a modern társasjátékok kora. Itt van például a Katan, nagyszerű játék, rengeteg kiegészítővel, hogy legyen mit megvásárolni. De egy nagyszerű játékélményt is biztosít. Vagy ha más témát szeret az ember, sokféle lehetőség közül tud választani. A vadnyugat hőseinek a Colt Express, melyben rablókat kell alakítani, és minél többet kell zsákmányolni. A karakterek sokszínűsége megtalálható itt az indiánoktól a vadnyugat réméig mindenki, még egy orvos is. De hogyha nem szeretjük ezt a témát, akkor itt a ház a hegyen, melyben karakterénket egy elhagyatott házon kell végigvezetni, hogy megfejtsük a rejtélyt. Mi hozott ide bennünket? Azoknak, akik szeretik az elvontabb dolgokat, itt a Dixit, melyben különböző színes kártyákat kell kiválasztani, és ezekből egy történetet összefűzni, melynek végén megkapjuk a pontokat. De aki a magyar kártyának a híve, az is megtalálja a kedvencét társasjátékok között. Itt a Sequence, mely kevésbé támaszkodik a francia kártyára, mint az amőbára. Azok, akik bonyolultabb játékokat keresnek, azoknak itt a bűnügyi krónikák, melyben egy nyomozó csapatot alakítunk, akik Angliában nyomoznak, ellátogatnak helyekre, megkeresnek személyeket, és megoldják a bűnügyi rejtélyeket. Ehhez egy applikáció lesz a segítségükre. Miután végeztek, visszatérnek Scotland Yardra, és jelentést tesznek a főnöknek. Vagy akár a Marsra is eljuthatunk, a Mars terraformálásába, melyben kártyák és erőforrások segítségével kell kialakítanunk életkörülményeket a Marson. Óceánokat telepíteni, erdőket telepíteni, városokat telepíteni. Eleinte kezdő cégbirodalmaink lesznek, később nagyvállalatokká fejleszthetjük őket, vagy akár sajátot is készíthetünk. Azok, akik nem szeretik ezeket a bonyolult játékokat, itt a Rhino Hero, melyben egy tornyot kell építeni és megmászni. Ahogy lépésről lépésre épül a torony, úgy lesz egyre izgalmasabb a játék. Csak arra vigyázzunk, nehogy meglökjük az asztalt, mert akkor az egész leborul. Akár királyok is lehetünk, saját dominó mezőkön uralkodhatunk. A játék végén az nyeri a játékot, akinek a legtöbb pontja van. De az összes közül a kedvencem a Stone, mely kicsit régi módi, legalábbis a témájában, mert egy őskori falut kell menedzselni. Ez egy munkás lejegyzős játék, ezért a legtöbb időnket azzal fogjuk tölteni, eldöntsük, hogy melyik munkásokat hová tesszük. De a játék végén annál több mindenünk lesz, minél ügyesebben menedzseltük a játékot. De rengetegféle játék és világ létezik a társasjátékok világában. De bújhatunk akár rókák, cicák, unikornisok, dinók, vagy akár vérfarkasok bőrébe is. Társasjátékok nagyon sokszínű választási lehetőséget biztosítanak.